Emlékszel még a szerencsétlen Pallira, aki fekete-fehérben vért izzadva próbált felvágni egy nyomorult paradicsomot, és az egész konyha úszott a mocsokban? Azt hitted, gagyi, közben a tévé előtt ülve a zsebedben magától kinyílt a pénztárca. Na de miért? Mert a Teleshop zseniálisan pörgette a probléma felnagyítás megoldás pszichológiai trükkjét. Először belenyúltak a legidegesítőbb hétköznapi sebedbe. Addig forgatták benne a kést, amíg a frusztrációd az egekbe nem szökött, majd hirtelen kiszínesedett a világ, és elé tettek egy kiutat, egy megoldást. Eszük ágában sem volt rozsdamentes acélpengéket, vagy egy műanyag vackot eladni. Mit vettél meg valójában? A nyugalmat, a makulátlan pultot, és azt az érzést, hogy este 6-kor már a kanapén sörözhetsz ahelyett, hogy a konyhában káromkodnál a kosz miatt. Tanuld meg tőlük a leckét, ne a rendszered gigabájtjait sorold, ne a terméket funkcióit. Mutasd meg a fekete-fehér poklot, amiben a vevőd éppen szenved, és a színes megkönnyebbülést, amit a keze ügyébe adsz.